30-40%-a kevesebb ápoló dolgozik a magyar kórházakban a szükségesnél, ez pedig már a krízis helyzet határát súrolja a szakemberek szerint, ezt állítja a Magyar Idők. Az egészségügyi intézmények egy része bérnővérek alkalmazásával próbál javítani a helyzeten, amelyet a szakemberek nem tartanak teljesen biztonságosnak. Ő az, aki Németországba folytatja a munkáját, mert nem tudja kifizetni a tartozását. A fekete ruhás nővér több mint egy éve mutatta be kolléganőjét híradónknak. A folyamat azonban azóta sem állt meg. Az ápoló hiány lassan kezelhetetlenné válik az egészségügyben. Rengeteg ápolónő vállal másod-harmadállást takarítónőként, babysitterként, és sajnos nagyon sokan nem egyszerűen külföldre mennek, hanem az ágazatot hagyják ott, és egy jobb fizetés reményében például elmennek villamos vezető. Vagy bolti eladónak, ami nagyon sajnálatos. A Fenntartható Egészségügyért Egyesület alelnöke azt mondja, a kórházak saját képzések indításával vagy plusz juttatásokkal próbálnak ápolókat toborozni nagyon nehezen. Az úgynevezett bérnővérek, vagyis a más egészségügyi intézményekből munkaerő kölcsönzéssel kiközvetített dolgozók alkalmazása pedig Bobek Fanni szerint tartogat kihívásokat. Mert ugye egy olyan ápolónő, aki korábban máshol dolgozott, nem feltétlenül ismeri az adott helynek a mindennapi gyakorlatát, nem tudja, hogy mi hol van, mi a rend, mit hány órakor szoktak csinálni. 4-6 millió forint megtakarítást eredményezem X kollega alkalmazásával. Az egészségügyi szakdolgozói kamara elnöke szerint a bérnővérek alkalmazása a költségek miatt régi gyakorlat. Ám ha minimális feltételeket is így biztosítja egy kórház, akkor az nem elfogadható. Balogh Zoltán azt mondja, az ápolóképzés erősítésénél is fontosabb, hogy az egészségügyi szakdolgozók fizetése mi hamarabb emelkedjen, mert a tavalyi ágazati béremelést gyakorlatilag eltüntette a minimálbér és a garantált bérminimum emelése. A mostani helyzetet egy krízis helyzetnek érzékeljük, és azt mondjuk, hogy igenis ezt idő előtt, tehát november 1-e előtt már jóval meg lehetne oldani úgy, hogy egy előrehozott béremelés intézkedéssel ezeket a fajta összecsúszásokat már lehetne az egészségügyi ágazatban kezelni. A szakdolgozói kamara elnöke azt mondja, egy előrehozott 12%-os emeléssel kezelhető lenne a mostani krízis helyzet.